Hungarista est a Magyar Művelődés Házában. Kerekes Béla doktor államtitkár ünnepi beszéde. A történelem parancsszava állított ide bennünket. Azok lelkei küldtek, akik a véreláztott a magyar földeken áldoztak azért, hogy magyar nemzetünk örökké éljen. Azok küldtek ide, akik már ott járnak az égi magoson, és lerázva magukról az emberi élet minden sarát, másként látnak és ítélnek, mint mi, földhöz ragadt, szűklátókörű emberek. Kint a szőlőnkben emlékezem rája, deszka kunyhónk előtt állott öregapám, Diófáj. Ha vihar támadt, szőlőködözéskor, törgött az ég, csattant a villám, füstölt az utona felpaskolt por, ahogy végigverte a dörgő esőostor, bebújtunk a kunyhóban. Onnan néztem, miként robognak a felhők az égen. Nagyapám a fát leste, vajon elbírja a széllel, recseket ropogott öreg teste, a szél a hajakat csomósan tépte, hullott a zöld dió áldott termése, mozgott a föld is, ahogy a vihar rázta, de győzte a vihart! Öregapám, kodok törzse kopott Diófájra. Csak a gyökér kitartson. Még ma is hallom. Motyogott nagyapám. Nem lesz baj, gyerekek, Dió lehullhat, új tavasszal terem az ág újat, ág is nő a letépet helyére, de ha a gyökér nem bír nőni tovább, a Diófának, kisunokám, vége. Most is vihar tépi, szél rázza, de állja a vihart, Árpád becér, 1000 éves öreg Diófáj! Kárpátoktól az Adriáig nyúlnak a gyökerek, tapadnak a földre, hogy termés legyen az örök magyar szőlőhegyeken, hogy élni tudjon dió, levél, ágat. Adj, uram, elég erőt a harcos Diófának. Lehull 1000 dió, millió lesz holnap, letörhet 100 ág 1000 nő helyére, s ha csupán a csonka törzs maradt, ha új tavasz zsendül kifakad, uram, csak te lássad, hogy ezen a véres, küzdelmes harcon a gyökér kitartson! A gyökér kitartson! Ki a házból? Ki a síkra, emberek? Most az egész Magyarország legyen egy nagy hadsereg. Sok az orosz, nagy a száma, mi haszna? Több lesz ott a magyar. Talán 100 is üt egy oroszra. Minden, ami szent előttünk kockán van. Ha a világ támad is meg, győznünk kellene csatákban. Ha milliónak el kell veszni, vesszen el. Ki fogna most fukarkodni? Életébe. Vérig. És te, Isten, magyarok nagy Isten, légy néped, hű néped, jó néped, légy vele. Tedd hatalmat fiaidnak lelkére, világdöntő haragodat fegyvereink élére.